Hello mindenki, itt Üromber Hun, és Team Fortress 2 gameplayemnek második része lesz, amiben egy új játékmódot szeretnék nektek bemutatni, és elmondom részletesen a kasztok egyes tulajdonságait. Ezt offline fogom megmutatni, a múltkor robbanó töltet volt, akkor most legyen egy ellenőrző pontos. Dustball, 12 volt, és lerakjuk házra. Már az előső részben is mondtam bizonyos dolgokat, hogy melyik azt mit tud, de az nem volt olyan részletes, mint ebben a videóban lesz. Bemutatom az egyes fegyverek speciális tulajdonságait, meg a tauntokat. Akkor kezdjük is. Hát a tauntok azok tulajdonképpen beszólások. Valamelyikkel lehet killelni, valamelyikkel pedig nem, mert csak hűlni lehet vele. Ez teljesen mindegy. Más fegyvernél más tauntot csinál, mondjuk álljunk be pirosakhoz. Mondjuk itt van a pisztoly, megnyomom, akkor elkezd futni. Mondjuk itt van a sörétes, akkor pedig így üti a lábát. És ezzel a tauntal lehet killelni. Baseball ütővel is akkor így megütjük. Persze ez mondjuk kell idő. Tehát hogyha normális playerek ellen játszunk, akkor vagy nagyon rosszul kell játszani, ahogy ezt meg tudjuk csinálni, vagy pedig nekünk kell ügyesnek lenni. Igen, most felkészülési idő van, ami azt jelenti, hogy van fél percünk, hogy megvédjük ezt a pontot. Ugye 2 pont van, alul lehet látni, a második az le van zárolva egyenlőre. Hogyha ezt elfoglalták, akkor mehetnek a másodikra. És nekünk az a lényeg, hogy megvédjük, és egy bizonyos ideig kell tartani. Hogyha pedig elfoglalják, akkor ugye nő az idő, ameddig meg kell tartani a pontot. Szóval ez ilyen egyszerű. Lehet látni? Be is tauntolt. Hát ennek a játékmódnak ennyi a lényege, majd cserélgetem is. Szóval leszek támadó is, védő is. Nem csak ezzel a kasztal leszek. Na igen. Térjünk rá a fegyverekre. A Scout elsődleges fegyvere egy sörétes. Sok fajta van. Valamelyik visszalök, valamelyik ez például visszalök, ami be van rakva, ez ugyanaz, csak ez ugye karácsonyi változat. Ez az alaprepesz puska, ebbe 6 fér, ebbe pedig 2. De hát valamit valamiért. Ugye van itt egy üdítőnk is, ami, hogyha van alul egy számláló, nekem az jelenleg a labda, a baseball ütő miatt, van alul egy számláló, és hogyha ez betelik, akkor ad nekünk minikritet egy pár másodpercre. Az mondjuk hasznos egy ilyen 2-3 lövésig. Ajajaj. Hátulról be akarnak támadni. Ilyen nincs. Az adminisztrátor szed le. Igen. Ugye ez egy megállító, hát ennek tulajdonképpen nincs is semmilyen speciális különleges képessége. Ebben 4 töltény fér. Itt van a babarc beütő, no, hát az egy érdekesebb fegyver. Az annyit tud, hogy lassabb leszel tőle, de hogyha megnyom, szóval nem lehet ugrani, és minden találatkor, hogyha általában valakit, akkor gyűjt erőt. És hogyha benyomod, akkor minikrited lesz, elvileg, és gyorsabban is futsz, mint az alap. Ó, szép. Legalább a mediket. Igen, itt vannak a pisztolyok. Van puffatom puncs. Na, ez egy érdekes dolog. Be is rakom. Ez azt csinálja, hogyha megiszod, akkor sebezhetetlen leszel. De nem tudsz se lőni. Hát igen, lőni nem tudsz. De más tudsz. Be tudsz tauntolni. Tudsz ugrani. Szóval ez csak egy ennyit tud.
Mondjuk ennek is megvan az előnye, tehát el tudsz menekülni. Itt van, meg is iszom, és akkor ilyen érdekes nyomot hagyok, és nyomom a lövést, de nem lő. Fegyvert, a fegyvert se lehet váltani. Igen, akkor van egy ilyen crit kóla. Hát ez egyértelműen, már a nevében is benne van, ad nekünk kritet, pár másodperc, azt ugyanígy elfogy, de egy idő után magától betöltődik, és akkor megint meg tudjuk inni. Aztán van egy ilyen bárdunk, azt el lehet dobni, és ha eltalálunk vele valakit, akkor az elkezd vérezni, és folyamatosan sebződni fog. Aztán van egy pisztoly. Ja igen, először kezdjük itt. Ez az alap. Hát nincs semmi képessége. Ez már érdekesebb, gyorsabban lő, de kevesebb töltényünk van. És magasabbra tudunk tőle egy kicsivel ugrani. És nekem ez van berakva, vagy ez szokott általában lenni, a széffiú zsebpisztoly. Na, az megint egy érdekes dolog, mert nincs full damage, ha nálunk van. Szóval... De király. Igen, nincs full damage. Akkor vissza is teszem ezt. Itt vannak a baseball ütőink. Ezzel ugye el tudok dobni egy labdát. És ha mondjuk azzal eltalálok egy másik játékost, akkor az elkábul, és nem tud majd mit csinálni. Ezzel, hogyha mellé ütsz, akkor te kezdesz el te sebződsz. Ennek aztán nem tudom értelme van, de hogyha meg eltállod, akkor ő sebződik. De úgy, hogy elkezd vérezni. Úgy sem azt hittem, hirtelen ezt foglalják. Igen, akkor elkezd vérezni, és akkor... hát sebződik, ja. Aztán van egy cukorpálca, semmi. Ez egy üveggömböt tudunk kilőni, aztól is elkezd vérezni, és folyamatosan sebződik egy bizonyos ideig. Ott van az adminisztrátor. Igen. Akkor ez a magasságosan kléra, hát semmit nem tud, de viszont külön számolja, hogy hányszor ütöd meg vele. Ennek nem látom előnyét, szóval ez nem olyan nagy dolog. Persze, Demoman. Jó édes túrós. Egy pillanatot kérek, folytatom tovább a bemutatást, csak most itt a harc hevében nem tudok mit csinálni. Igen, hát ez az alapütő. Ez az atomizáló, ezzel 3-at tudunk ugrani, de viszont a harmadiknál egy kicsit sebződünk. Ez a pokoli ütő. Hát, ezt csak úgy elcseréltem. Mondjuk ezen be lehet állítani a stílust. Tehát ott van rajta a scout sapka, rá van, kattintuk erre, robbantós is lehet. Akár katona, egy kis szivarral a szájába, vagy univerzális. Hát nekem a felderítő tetszik. Szóval ez van bent. És akkor még van egy ilyen halállegyező, ezt még nem nagyon jöttem rá, hogy mire jó. És most akkor a kasztok. Miért vagyok, az az elsőleges kaszt, a scout. Ez annyival jobb, hogy kétszer gyorsabb, mint az összes többi kaszt, kétszer gyorsabban foglalja a pontot. A robbanó kucsitolásánál 2 embernek számít. Úristen, ez mit keres itt? Leszedem. Jó, mondjuk ez a kis szentri segített. Basszus, foglalják! Ez egy overcharge, de majd erről is beszélek részletesebben. Úristen, ne! A Pyro még itt van valahol? Itt trollkodik. Na, sebezhetetlen vagyok, király. Köszönöm, medik.
Hát így is utolsó vagyok, jó. Jó, pillanat is folytatom. Csak közben technikai problémák akadtak. Szóval egy kék demómen itt sebez folyamatosan. Most meg hova tűnt? Ja, leugrott. Jó, aztán leszettük. Na jó. Igen, ott tartom, kétszer gyorsabban foglalja a pontot. És tulajdonképpen ennyit a Scoutról. Lépjünk is tovább a Soldierre. Neki az elsődleges fegyvere egy rakétavető. Sok fajta van. Van egy kacatvető, az azt tudja, hogy nem egy rakétát lő ki, hanem 3, csak ugye akkor egy kis idő még beleteszi. Szóval beletömi 3 rakétát a rakétavetőbe, és utána a sorozatban így 3 kilő. Így ahogy most én csináltam. Csak az ugye egymás után van pár másodperc késéssel. Aztán még sok fajta van. Egy percet kérek. Meddig itt lerendezem ezt a bogást. Mindig ezt mondom, de hát nem lehet egyfolytában csak beszélni. Basszus kulcs. Mi ezek most itt hagytak? Nehogy. The G-Man. Igen, akkor a kacatvető, a rakétaugró, hát ez tulajdonképpen ugrálni való, nem sebzőztőle semmit. Szabadságvető, ez inkább egy alaprakétavető. Tehéncsonkító, no, ezt bemutatom, ez ilyen lézert lő. Mert valaki ezt szereti, erre esküszik, én hát ezt nem nagyon szoktam használni, szerintem ez nem jó. Mondjuk ebbe végtelen töltény van, az az előnye. Hát nem is annyira rossz. Hát nem tudom nagyon, hogy milyen, mert általában nem ezzel szoktam játszani. Meg hogyha játszom is, akkor nem Soldierrel vagyok. Ha meg Soldierrel vagyok, akkor nem ezzel a rakétavetővel, tehát sok okom van rá. Jó, hoppá, elnézést, a rakétavető szerettem volna menni. Ennyit erről. Telibe talált. Ez is. Hát, gyorsabb a rakéta, ad sebzés bónuszt, és hogyha a levegő átáll, akkor a minikrit. Fekete doboz. Hát kisebb a tárbéred, de ez viszont azt tudja, hogyha eltalálod egy rakétával, akkor te gyógyulsz 15 életpontot, vagyis HP. Alap rakétavető, ez semmi. A Soldier másodlagos fegyvere alapból egy sörétes. Aztán van neki egy cipője, hogyha ráugrasz a fejre, akkor timmincselődik. Ez, hogy mondjuk ad neked plusz 20 életerőt. Ezzel minikritet tudsz adni a társaidnak időnként. Azt tettünk. Minikritet tudsz adni a társaidnak időnként, ugye? Ezt nem tudom konkrétan mire jó. Na, és ez volt nekem berakva az acélvetítás. Ez azért jó, mondjuk, ha magam alá lövök, akkor ugye lehet látni 11 életet sebződtem, vagy 19 életet sebződtem. Amúgy meg ilyen 30-40-et sebződnék, szóval ez rendesen lecsökkenti a rakétaugrást. Mármint a sebzést. És aztán egy ilyen jobb sörétes, meg egy igazi bölény, ez ugyanolyan, mint a tehéncsonkító, ez az igazi bölény. Kifogyhatatlan lőszer van benne, ez is ilyen lézert lő. Aztán a Soldier harmadagos fegyver egy ásó, aztán van itt is pokolütő. Gerilla kertész, ez mondjuk akkor jó, hogyha így felcsámpolsz,
átváltasz és így leütöd. Azt akkor érdemes használni, hogyha gerillázol. Aztán fegyelmi eljárás, hogyha ezzel ütöd a csapattársaid, akkor gyorsabb leszel te is, meg a csapattársaid is. Basszus, ilyenkor kell elkezdődnie. Nem megyek a spawnra. Gyorsanban. Úristen, csak fogjon ki az Uber, fogjon ki! Ajajaj, már csak én maradtam, azt hiszem. Nem baj, nekünk a... Mi a... Úristen. Aztán itt valami tömegháború alakul ki. Úristen, de... Azt hiszem csak kétszer öt, meg háromnál van az alázás, nem? Igen, akkor visszatérve ide. Hát, ez ugyanaz. Az egyenlítő. A viselő. Hát, hogyha kevesebb az életed, annál többet sebez. De nem tudnak közben gyógyítani a medikek, hogy az előbb nem tették. Vagy csinálták. Inkább tették. Na, és ez van berakva, ez annyi jó, mondjuk, hogy leviszed az életemet. Vagy bárki leviszi. És akkor annál jaj, az illetadós szekrény, király. És annál gyorsabb vagyok, minél kevesebb az életem. Ez mondjuk egy hasznos fegyver. Csak tudni kell, mikor kell használni. Király, ilyenkor nyom be az Ubert, légy szíves. Na, már nekem is sikerült valakit találnom. Aha, jól van. Ne, légy szíves. Na, és akkor gyorsabb lettem. Szerintem szemmel láthatóan. Jól van, na feljebb megyek egy szintet. Na, sikerült lenyomnom valakit. Hát meg így nyertek. Jó, elmondtam a Soldiert, akkor a következő Cost a Pyro. Az alapfegyvere egy lángszóró. Ez az alapfegyvere zsíroldó. Na, így gyorsabban már tud a fegyver, de viszont kevesebbet sebez, és lassabban támad. Igen. Azt, hogy a következő lángszóró támadjam, demonstrálnom kell a következőt. Ugye, fújom a tüzet, ennek a lángszórónak ez a tüze, és hogyha megnyomom a jobb klikket, akkor egy kicsit látszik, hogy eltorzul előtte a levegő. Ez annyit csinál, hogy visszalöki a adott embert, és ez a lángszóró ebbe hiány szenved. De ennek is van egy mérője, és hogyha azt benyomod, az is minikritet ad neked. Aztán van egy beégető, hogyha hátulról kezded el égetni, mint mondjuk én ezt a mediket, akkor krittel égeted, de viszont, hogyha így visszalököd, akkor az nem 20 tölténybe kerül, hanem 50-be. Aztán van ez a szivárvány. Szerintem ez a legjobb. Én ezt szeretem a legjobban. Úristen. Ez egy lángszóró, ez is. Méghozzá eléggé jó.
lángszóró. Hogy úgy mondjam. És nem ettől a lángszórótól látok így, hanem van egy pyrólátó szemüvegem. Ami egy ilyen különleges szemüveg, amivel ilyen mókásan látjuk az egész mappet. Ilyen pyrósan elvileg. És akkor minden csupa szivárvány. Ja, és közben mi lettünk a támadók. Ma is megnyertük. Te tudod, kitalázzál. Te G-man. Jó, király. Igen, akkor ezt kibeszéltük. Másodlagos fegyver, ennek is egy sörétes puska. Ennek is van a tartalékos sörétes, ezt már elmondtam a Soldiernél. Aztán itt van ez a 3 fajta fegyver. Ez tulajdonképpen mind egy célt szolgál. Átváltunk rá, kilőjük. Ez egy távolharci lángszóró tulajdonképpen. Mondjuk kilőjük, eltaláljuk az embert és felgyullad tőle. A magados fegyvere egy tűzoltó bolta. Itt van meg itt a pokolütő, neon megsemmisítő. Itt is vannak azért különös fegyverek. Ez, ami be van rakva, ez megint egy ilyen nyújtogatós fegyver. Ilyen szadizós, ráüt az emberre, meggyullad tőle. Aztán van egy fejhasogató. Ez azt tudja, hogy mondjuk meggyújtom, és úgy ütök rá, akkor kritet ad. Aztán van egy ilyen harmadfokú. Ezt nem nagyon tudom. Ezzel ugye a Spy-nak van egy olyan képessége, hogy képes... Hoppá! A Spy-nak van egy olyan képessége, hogy képes dispensert lerakni az Engineer Sentryjére. Az Engineer Sentryje az tulajdonképpen az őrtornya, a gépágyúja. Vagy a dispenser az az adagoló, ami adja nekünk az életet és a töltényt. No, ez a dispenser és ez a sentry. És a Spy rá tud rakni egy zeppert a sentryre, dispenserre, vagy a teleportra. És akkor visszafejlődik és tönkre megy. És ezzel a boltával, vagy kalapáccsal, teljesen minden, le tudjuk róla szedni. Ez pedig kritikus találatot ad olyan játékosokon, akik el vannak ázva, tehát kijönnek a vízből és csöpög róluk a víz, azt lehet látni. Aztán van egy ilyen posta profilő, ez ugyanazt tudja nagyjából, mint a felhősogató, de mindegyiknél van egy sebzés mínusz 5, nem égő játékoson, szóval ha nem ég, akkor kevesebbet sebez. Ez pedig 20%-a kevesebb játékosok, ez pedig ugyanazt tudja, ez mondjuk ez a lángszóró, az illik. Hoppá. És van egy ilyen életre emelő. 15%-a gyorsabban mozogsz, és 25%, vagy 75% élet visszatöltődéskor, de 20% sebzőzhetőség a viselő. Vagy igen. Szóval jobban sebeznek az emberek, de viszont... Miért van nekem kritel? Várjuk, mit is volt? Jobban sebeznek, de visszatöltődik 70%, hogyha ölsz. Akkor menjünk is tovább a demomerre. Alapfegyvere egy milligránát lövő. Ez is az, meg ez is. Hát ugye sebzésbónus, lövedéksebesség plusz. Ezt nem annyira szeretem. Elcseréltem, mert tetszett. Jó pofának tűnt, de aztán rájöttem, hogy az rossz. Az alapmilligránát lövő és a Loch-Nessi szörny a jó. Mert az nem robban egyből, amint érintkezésbe kerül egy emberrel, hanem csak utána, vagy hát van egy kanóc a végén, és azt be kell égetni. Megmutatom. Úgy kilövöm, és nem robban. Itt pedig beégeted, és már robban is a levegőben. Tehát ez egy bonyolultabb fokozata a játéknak. Mindjárt visszarakom az alapot.
Aztán van egy rohamozó pajzs, és hát a másik fegyverre, alapból egy tapadó bombavető. Ugye van egy jumpolós, ezzel jumpolni lehet ez. Hát ugye az alap egyből felrobbantja az összeset, szóval lerakod, ránézel, jobb klik és robban az összes, amit leraktál. A Loch Nessi szörny viszont csak azokat robbantja fel, amit kijelölsz. Van egy rohamozó pajzs és egy pompás pajzs, ez mind a kettő ugyanazt tudja. Megfogod, átváltasz bármilyen fegyverre, megnyomod a jobb klikket, és akkor így rohamoz. És ilyenkor is lehet sebezni, csak hát azért kicsit nehezebb természetesen, hogyha egy őrült roham veled szembe. De mindjárt meg is mutatom, hogy kell így, és akkor így belevágsz. Ja, még az ütőfegyverekről nem is beszéltem. Hát nem tudom, mi legyen. Ja, azt sikerült kiiktatni, az jó. És még az a sajátossága van a minigránát lövőnek, hogy a falról bepattan, szóval így ki lehet számítani nagy ügyesen, hogy mondjuk oda lövök a falra, bepattan a sarokba, ott áll valaki, bum, és akkor leszedjük. Mert mondjuk van olyan minigránát, ami nem pattan. De rossz. Na és akkor, hogyha nyerünk, vagy vesztünk, hogyha vesztünk, akkor sebezhetetlenek leszünk, hogyha meg nyerünk, akkor kritet kapunk, és bárkit. Bemehetünk ide a bázisra, abból nem lehet bemenni az ellenség bázisára, csak idáig lehet jönni, és akkor itt van a zárt ajtó. Hogyha kijön valaki és kinyílik, akkor se tudunk bemenni. De hogyha nyerünk, vagy vesztünk, akkor igen. Na, és most be van zárva a rács, tovább mondom. A másodlagos fegyverre alapból egy palack. Aztán itt is van pokolőtő, van egy üveg, kardok. Meg lovatlan fejetlen lovas bárgyom. Ez egy Saxton Hale bárd, amit tulajdonképpen meg kell craftolni. Itt is van, bemegyek, barkácsolás, speciális, lovatlan fejetlen lovas, finomított film, kísértelet a film, skót, fejtörő, és ezt mondjuk berakod, nekem van finomított film, kell még egy ilyen, és akkor úgy meg kell craftolni. Ez egy jó fegyver, és eléggé erős is. Hát igen. Ugye a kardok is ugyanezt tudják, csak mondjuk másképpen. Szóval majd mindjárt felolvasom, hogy azok is mit tudnak. Csak... Ja, kell egy kis idő. Ja, és még elfelejtettem közölni egy dolgot a Pyro-val kapcsolatban. Hogyha itt van a lángszóró, és ugye ezzel a léglökettel vissza tudjuk téríteni a rakétákat, amiket ránk lő a Soldier, illetve a Demoman minigránátjait. Igen, itt van. Ez egy kutnyeres gránát, ez annyit tud, hogy rohansz, mondjuk így beleütsz, akkor felrobban a gránát, te is sebződsz, de ő nagyon nagy valószínűséggel nem éli túl. Szóval meghal. Feltéve, hogyha nem hillelik vagy heavy.
ezzel kicsit 0,5 másodperccel hosszabb rohamozás. Ez csak rossz. Kevesebb életed van. De viszont ugyanazt tudja, mint a robotlan fejetlen lovas bárgya. Szóval, hogyha levágsz valakit a bárddal, vagy abban az esetben karddal, akkor nő az életed. A palack meg eltörik, hogyha megütsz vele valakit, de a sebzés nem csökken. Akkor térjünk át a következő kasztra, Heavy. Olaf fegyvere egy gépágyú. Aztán van Natasha, ez lelassítja. Több lőszed van, a Tomiszlával gyorsabban lősz. Ezzel erősebbet lősz, de viszont több pörög, és lassabban mozogsz. Ez ugyanaz. Ez pedig a hullongbemelegítő az mondjuk olyan szempontból jó, hogyha így felpörgeted, akkor körülötted tűz lesz, és felgyulladnak a spike-ok, akik éppen hátba szeretnének szúrni. De az töltényt fogyaszt, szóval ilyen dupla töltényfogyasztó, mert ha csak pörgeted, akkor ugye ez nem fogyaszt töltény, de az viszont igen a tűz miatt. Ja, és még az is, hogy a Heavy a Medikkel párosítva nagyon jó, mert a Heavy egy nagy gépágyúval megy, a Medic pedig hilleli, és akkor az egy szuper erőt kölcsönöz. Tulajdonképpen, ha úgy vesszük. De a Heavy egyedül is erős. Szóval... igen, de hát mondjuk, hogyha vele van egy Medic, akkor az jobb, úgy erősebb. Kicsit healelünk. Persze, hát köszi, Medikkel jó. Nem mondok semmit. Másodlagos fegyver egy sörétes, ami nekem ez a Mörkvó, ez egy kicsit jobb sörétes, ott kicsit gyengébb, kevesebb sebezte, viszont többen a töltény. Itt lehet látni ezt, a húst, ettől a szemicstől felmegy az életed. A csokitől pedig 30 másodpercig plusz 50% életed lesz, és a hústól is felmegy az életed. Aztán harmadlagos fegyvere egy boxkesztyű. Nekem be van rakva, annak az olyan, hogy sürgetés, sürgős sprintelés, boxkesztyűi. A Heavy alapból nagyon lassú, mert egy eléggé nehéz fegyvere van, elvileg 200 kilós gépágyúkat cipel. És ezzel a boxkesztyűvel gyorsabban tud menni, de csak akkor, hogyha a boxkesztyű van kiválasztva. Aztán van neki. Hát neki is van pokolütője, ez volt alapból, ünnepi felütés, ez a karácsonyi kesztyű, boxer, gyilkos, öléskor 5 másodpercig kritet kapsz, 30% sebzés bónusz, de mínusz kevesebb életed van, 50%, hát gyorsabban ütsz, de csökkenti a sebzést, pokolütő, 40... Mi? Ja... hogyha ez van nálad, akkor kevesebbet sebeznek beléd a fegyverek, de 20%-kal lassabb fegyverváltás és 100% sebzés közelharcol még aktív. Szóval a távolsági fegyverek kevesebbet sebeznek 40%-kal, de egy közelharci fegyver pedig 100%-kal többet, ami azért mondjuk lássuk be elég rossz. Mondjuk ott a Soldier, így átváltok rá, rám lövi a rakétát, kevesebbet sebződök, de mondjuk oda jön egy ásóval és leüt, akkor meg szinte leveszi a teljes életemet. Az összes HP-m. Medic engem, légy szíves. Aztán az elvel lehet hívni Medicet, és akkor kiírja, hogy Iromber Hun Sanitéc. Itt a Sanitéc az orvos, nem tudom, hogy ez honnan jött. Hoppácska. Hogy Sanitéc. Igen. Jó, tényleg hát a következő kasztra az Engineer. Hát ezzel most nem tudok nagyon sokat kezdeni, mert ez egy kempelős kaszt, ezt nagyon gyorsan lezavarom. Elsődleges fegyvere egy sörétes, sokfajta van, ez is egy ilyen kifogyhatott lézersörétes, ez azt tudja, hogy lehet látni az alsó sorokban egy olyan 200-at a töltény mellett, az azt jelenti, hogy mennyi vasunk van, rámegyek itt az építésre, 130 vas egy őrtorony, 100 vas egy dispenser, ugye 1-es, 2-es gomb, az 1-essel lerakom az őrtornyot, ugye 3 szintje van az összes építményemnek, teleport ki és bejárat, ugye
a dispenser az adja nekünk az életet és a töltényt. És minél magasabb szintű, annál jobban, a Sentry annál jobban ő a teleport, meg annál gyorsabban teleportál el bennünket. És ott tartottuk, hogy ez a sörétes akkor vasat használ. Ez, hogyha elpusztítják egy őrtonyodat, akkor van rajta egy bónusz crit, tehát mondjuk jelen esetben lerakom a Sentrymet, jön be egy gonosz soldier, így ezzel le lehet rombolni, szétlövi, és akkor most ezzel lenne egy bónusz kritem, amivel erősebbet lövök, belelövöm krittel, és kész. Másodlagos fegyvere, pisztoly, hát nekem az alap van berakva, persze van jobb is, rövid zárat, ez annyit tud, hogy megfogod, rálősz, elkábul, szóval olyan, mintha betúltolna. Ja, azt még nem mondtam el. Majd később. Igen, elkábul, nem tud se lőni, csak menni, csak ugrani tud. Olyan, mint a puffatöngpuncsot inna, csak én adnám neki oda, és sebezhető. Ezzel az idomító, ezzel te irányíthatod az őrtornyodat, és te lősz vele. Ennek is megvan az előnye és a hátránya természetesen, mert hogyha a hátad mögött van, akkor a Sentry automatikusan lőni, de hogyha mondjuk te így állsz, és ott van mögötted, akkor, és te irányítod az őrtornyodat, akkor nem tudod lelőni, és ő nyer. Ja, és még valami, hogyha beállsz a Sentry elé, és a sajátod, és elkezd lőni, akkor te is sebződsz, szóval ezt nem nagyon éri meg. Harmadlagos fegyvere, egy csavarkulcs, ezzel lehet építeni, ez annyit tud, hogy megfogjuk, nyomunk egy jobb klikket, csavarkulcson visszateleportálunk a bázisra, meg is mutatom. Megfogod, berakon. Itt mondjuk, hogyha kell vas, egy ilyen szép mozdulattal, és itt is vagyunk. Aztán van nekünk egy sürgetőnk, ezzel gyorsabban épül meg a Sentry, de sebzés csökkentést ad. Nem az őrtoronynak, hanem a csavarkulcsnak, persze. Ezzel vérzik 5 másodpercig, nincs véletlenül kritikus tát, és többet sebződsz szemberharccal. Ez a legerősebb, ez ad neked életet, nincs véletlenül kritikus tát, és lecserélje az öntödet gyorsabb. Igen, ezzel nem lehet továbbfejleszteni az őrtornyot, hogyha az van bent, hanem csak leraksz egy egyeset, itt 130-ba kerül ugye az őrtorony. Akkor csak 100-ba kerül, de viszont nem lehet tovább fejleszteni. Az nagyon gyorsan megépül, és jó. Találtam új dolgot. Király, megvan. Igen, ennyi. Aztán van egy építőpad, az semmi. Azzal építjük. Következők azt a medic. Igen, itt van ugye, ez szögbelövőjük van, hillelője. Ott van a jobb alsó sarokban egy olyan, hogy übertöltés, ha azt benyomom, akkor sebezhetetlen leszek, és én és az, akit hillelek. Jelen esetben ez a Debowman. És ez az agyonfűrész. Vagy hát, nem. Ez egy jó kis fegyver, mert... Úristen, ez mit keres itt? Hát esélyem se volt. Aztán még van egy alapilyen, túladagoló, ez semmire nem, mert 10% sebzés csökkentés. Szamaritánius számszerű, hát ez tulajdonképpen megfelel egy sniperinak. És lehet vele így íjászkodni, persze azt tud gyógyítani is. Meg nem. Úristen. Szóval az ellenséges sebző a csapattársakat meggyógyítja elvileg, ha bár a csapattárs gyógyításban nem vagyok 100%-ig biztos. Ez mondjuk azért jó, ez a... Ami, ó basszus, most be van rakva nekem. Lövő, mert ugye 3 HP gyógyulok, hogyha eltalálok valakit, azt lehetett látni. Alap hillelőpuska, ezzel gyorsabban gyógyítod, és... Ja. De maximum 50% túlgyógyítás. Ezt nem értem annyira. Mindegy, ez mondjuk egy érdekesebb. Be is rakjuk, és ott már 4 olyan kis kocka van. Mondjuk nem tudom mi ez a töltényjel fölötte.
Ez olyan, hogy gyorsabban begyűlik, de kevesebb ideig is tart, szóval kockánként lehet benyomni. Itt van mondjuk a demómen, megyek rá, benyomom egyszer, adunk rá egy kis pajzsot, de ugye ilyenkor ezzel mondjuk sebződhet is. Vagyis hát persze, hogy sebződik. Benyomom rá még egyszer a pajzsot. Lehet látni, csak pár másodpercig tart. De mondjuk ez egy ilyen gyors támadásra elegendő, szóval elkapni a heavy-t, vagy éppen aki az útunkban van. És így be lehet védeni gyorsan egy pár másodpercre. Gondolom ez ad neki töltényt, ez a töltény azt szeretné mutatni. Nem tudom, én ezt nem bírom kivárni. Jó, kivárom. Azt lehetett látni, hogy gyógyultunk is. Ó, az aljas. Na, leszettem egy spy-t. Na, itt mindenkit leszettem. Hát mármint akit találtam. Na, így van, akkor visszarakom a krizintekre. Agyonfűrész, vagyis hát harmadagos fegyver, csontfűrész. Aztán itt van rengeteg fajta agyonfűrész. Ez annyiban jó, hogyha megdöföd egyszer, akkor 25%-ot megy fel az übertöltés, és már hamarabb benyomatod a sebezhetetlenséget. Igen. Akkor menjünk tovább, a következő kasztunk a sniper. Elsődleges fegyvere egy sniper. Ez jó, át van nevezve, van 3 masinám. Alappuska, a bérgyilkos bemelegítője. Ez annyiban jó, hogy megfogod, lövök, eltalálom, gyűlik alul a fókusz. Ha megvan, akkor krittel lövök tovább egy pár másodpercig, de annyi a hátránya, hogyha lövök, akkor húzok egy ilyen színes csíkot, és lehet látni, hogy honnan lőttem. Ez a masina, ez ugyanezt tudja, csak alapból, szóval nem lehet vele így simán lőni, ahogy ezzel teszem. Rá kell célozni, és utána lehet lőni, és nyomot is hagy. Az annyi a hátránya. Várjunk, még nem mutattam az összeset. Van egy ilyen bazári bizu. Ez rossz mindenképpen. És van egy Sydney pisipuska, ami azért jó, meglövöd, akkor sárga lesz. Már benne van a nevében, hogy miért. Hát pisis lesz, igen. Ez kicsit undorító, de hát ez van. És akkor minikrit lesz rajta, szóval bármilyen fegyverrel megütöd minikritet. Minikrit lesz. Minikritnek veszi a damage-be. Ott lehet látni, hogy töltődik valami. Na, az azt jelenti, hogy milyen erőset fogok lőni. Ez mi? Szép vagy. Igen. Aztán másodlagos fegyvere egy géppuska. Van egy ilyen, ettől több lesz az életed. És kevesebbet sebeznek rád a fegyverek. De hogyha a robbanás, szóval mondjuk egy golyó, egy ilyen géppisztoly kevesebbet sebez, de a robbanás, minigránát, rakétot, a podobómető többet. Visszavágó, na ez azt tudja, hogy mondjuk állsz itt. Célzol, ugye akkor nem látsz a hátad mögé. Jön a spy, mit feltételez? A sniper úgyse lát. Oda megyek és szépen leszúrom. Az a pajzs viszont egyszer meg tud védeni, és kiad egy bizonyos jellegzetes hangot, ami után tudod, hogy eltűnt a pajzs, és hátba szúr egy spy. Szóval mit csinálsz? Megfordulsz és leütöd, tehát igen. Aztán van egy ilyen hátizsák, ami 1 másodpercenként ad neked egy életet, hogyha lement. Ez mondjuk egy viszonylag jó dolog. Van egy ilyen korbantartó karabé, ami öléskor 8 másodpercig kritet ad, de kevesebb töltényfélelme, szóval mínusz 20% tármére, és mínusz 35%, szóval lassabban lő, és nincs véletlenszerű kritikus tál. Vizelharc, ez ugyanazt tudja, mint a Sydney pisipuska. Át is váltok rá.
Itt van egy ilyen szép üvegem. Benne narancslével, ami nem narancslé. Eldobjuk. Ott van. Hogyha az eltalált játékost belelövök, és akkor ez a fegyver is minikritet fog sebezni. Harmadagos fegyvere egy kés. Van egy törzsibukú, ugye ez vérzés, 6 másodpercig, de 50% sebzés csökkentés. Bevallom őszintén, nem tudom, hogy ennek mi értelme van, Szahácsin. 25%-kal nagyobb sebzés, és plusz 50 értelő esetén 25%-kal kisebb sebzés. Ja, értem, hogyha az életed több mint 50, akkor 25%-kal nagyobb sebzés, és hogyha kevesebb mint 50, akkor 25%-kal kisebb sebzés. Pokolítő és bozultverő. Kritikus találsz valahányszor egyébként minikrit lenne, ez mondjuk egy jó dolog, tehát ledobod ezzel a szép pisivel, akkor odamész, megütött krit, és akkor az valószínűleg végez is egyből az emberrel, mert a krit a legnagyobb sebzés ebben a játékban. Azt hittem, hogy kékek vagyunk. Már kezdte megijedni. Ledoblak! Én komolyan mondom. Oda néz, pum! És már ázik is. Látjátok? Ezt mondtam. Mondjuk ez egy ilyen hasznos dolog, tehát. Most amúgy mi van? Köszi. Ez hiányzott. Igen, menjünk is tovább a következő kosztra, a Spy. Na. A Spy elsődleges fegyver egy pisztoly, ez revolver alapból. Aztán van egy ilyen Eldranger, 40% álcázási idő, és ad neked álcázás találatkor. Ez annyit jelent, hogy a Spy így láthatatlanná tud válni. Hogy azzal a pisztollyal eltalálod, akkor... Mert csak egy bizonyos ideig tud, ameddig ott tart róla az álca, lehet látni, hogy csökken. Csak addig lehet láthatatlannak maradni, és hogyha eltalálod azzal a pisztollyal, akkor töltődik akkor töltődik az álcát 15%-kal, ami viszonylag jó, mert amúgy meg csak úgy simán felmegy. Akkor gyorsabban behozod nagykövet. 15% sebzés csökkentés, 20%-kal alacsonyabb tűzgyorsaság, de viszont hogyha fejbe lövöd, akkor kritet ad. Behajtó. 20% sebzés bónusz jelmez nélkül, 20%-kal alacsonyabb tűzgyorsaság, nincs véletlenszerű kritikus talál, ugyanez van nekem berakva. Na, a kések. Ez már egy érdekesebb dolog. Fel lehet tölteni az ellenség jelmezét, ez a jelmezkészlet. És most úgy látja az ellenség, mintha én vele lennék, közben pedig az ellenséggel vagyok. Na, itt van nálam ugye a szép késem. Igen. Ha szemből megyek rá és úgy szúrom meg, akkor nem lesz semmi baja. De hogyha hátulról megyek rá, akkor így felemeli a kezét, mindjárt demonstrálom, így, és egy. Akkor egyből bárkit. Ebben a játékban igen. Egy játékmód van, amiben nem, azt is majd külön bemutatom. Ugye van ez az alapkés, ez a kémcsap. Ez mondjuk egy ilyen hangulatelem, hátba szúrod, akkor megfagy az áldozat, és le lehet fényképezni azzal a gombbal, amivel nektek be van állítva, mert mindenkinek más, ugye te állíthatod be, hogy mivel tudjál fotózni. Igen, itt is van egy ilyen dispenser, Made in China jellel, ami annyit tesz, hogy mondjuk az engine-el lerak ide egy szentrit, én ide jövök, ráteszem, visszafejlődik. Igen, mondjuk ezzel a kaszttal nehéz játszani, mert egy összetett játékot kell folytatni, láthatatlanná válás, ilyesmik. Mert hogyha mondjuk előtte válsz láthatatlanná az ember előtt, lebuktál. Ha nekimész láthatatlanul egy embernek, láthatóvá válsz és lebuksz. Tehát azért egy kicsit figyelni kell. Mondjuk ezért én bírom. Igen, akkor tovább. Van egy nagy hal, 30% álca öléskor, kevesebb életed van. Készülünk kunai, na ez annyit tesz, hogyha mondjuk kevés az életed, odamész hátba szúrod, elnyered az életét, de viszont kevesebb életed van alapból.
Aztán van egy ilyen örökkétartó jutalmad, ezt nem tudom ki mit szeret, akkor nem vehetsz fel jelmezt, tehát alapból nincs itt ez a maszk. De viszont, akit leszúrsz, hátba szúrsz, csak azt felveszed automatikusan a jelmezét, szóval mondjuk leszúrok egy mediket, akkor mediknek látnak a csapattársaim. Ja, és még valamit. Hogyha átszálltátok magatokat, arra kell nagyon odafigyelni, ne legyetek scout, mert kétszer gyorsabban mozog, mint az összes többik, azt lebuktok, mert a spy nem tud olyan gyorsan menni. Majdnem. Hogyha heavyvé változtok át, lebuktok, mert a medic titeket kezd el hillelni, és bementek az ellenséges területre, és nem lövöd az ellenséget, akkor lebuksz. Ha medic vagy, és ott a heavy, és kéri, hogy segíts, és nem hilleled, akkor is valószínűleg le fogsz bukni. A spy legnagyobb ellensége a pyro, mert meggyújtja, és láthatóvá válsz összes játékos számára, hogyha láthatatlan vagy akkor is. Aztán van egy ilyen mangatöv is. Emberi cél, ez ugyanaz, nem viselhetsz jelmezt. Ez pedig, ez a legjobb spike és gyors jó vágású, hát ez nincs semmi különös képesség. Aztán itt vannak az órák. Alapóra, AVOLC, ez annyit tud, ugye az alapórával mész, csökken az idő, hogy mennyi ideig tudsz áthatatlan maradni. Viszont, hogyha az AVOLC-val megállsz, akkor az töltődik. Ez mondjuk egész jó dolog. És van egy haláli ketyegő, ami 60% álcafogyási sebesség és 80% álcatöltődési sebesség. Ez úgy van, hogy ha kinyitod, akkor itt van a kezedben, de nem vagy láthatatlan. Ha megütnek, vagy lelőnek, akkor válsz láthatatlanná csak. Szóval mondjuk jön rád valaki, megüt, és csak utána majd láthatatlan. Ez így mondjuk jó, mert mondjuk mész be az ellenséges bázis felé, tudják, hogy te spy vagy, lelőnek, vagyis hát csak hiszik, hogy lelőnek, mert egy golyó vagy a legkisebb karcolás eltalál, már láthatatlan is vagy. Tárazás közben. Úristen, vesztettünk. Ilyenkor álcázhatod magad, ez jó, mert azt hiszik, hogy velük vagy, és ilyenkor nem szednek le. Aztán itt van ez a mentesítő, van egy ilyen minős propagandám, mondjuk van több fajta. Hát igen. Ez lett volna a fegyverbemutatás. Meg ez a játékmód, Capture Point, aztán még itt vannak a tauntok. Ugye van ilyen nyakgalérigazítás. Snipernek. Integetés. Egy ilyen ugrás. És jól. Arcba ütünk. Kalapleemelés. Akkor a spynak is mutassam meg az összeset. Jó, ennél nincs. Ennél se, ennél igen. Igen, ez úgy van megcsinálva, hogy elszív egy cigit és olyanná változik át. Medic. Hát igen. És felhilleli magát, beleszagol. Ezzel is lehet killelni, ezzel a taunttal. Aztán Engineer, az egy ilyen nagyon örülős típus. Mondjuk fegyverenként is változik a taunt, tehát ez a taunt alapból nincsen meg. Mert ahhoz be kell rakni hát mondom, ezt az önbíráskodót. Aztán van egy ilyen. Kiröhög téged. A Heavy megöleli a gépágyúját. Aranyérmes hóhér. Megpörgeti a sörétest. Kim van a pocakja. Aztán ezzel nem hiszem, hogy lehet killelni. Demoman. Fúj. Hát igen. Kis Smiley, ezzel viszont lehet. Ezt a Team Fortress 2 gameplay első részében már láthattátok is. Pyro. Ezzel is lehet killelni. Ez egy achievement, hogyha ezzel killelsz. Ezt úgy értem el, hogy mentem egy aréna, vagy pályán,
Oda hívtam a gyereket, mert vannak olyan pályák, ahol nem szeretik, hogyha ugye egymást kell lelőni, csak így barátkoznak. Oda hívtam a gyereket, benyomtam ezt, hogy nézze meg a tauntot, és erre meghalt. Aztán ezzel is lehet killelni, ez is achievement. Aztán szépen elgitározunk. Boom. Jobb. Aztán van egy soldier. Most kivételesen rakom a shotgun, mert annak is külön tauntja van, így lövünk hármat bele a szépen a falba. Ebből az a jó, hogy ez nem fogyaszt töltényt. És akkor van egy ilyen. Ezzel is lehet killelni, ez is egy achievement. Azt hiszem, meg a sapkám maradt. De rossz. Az egérrel kell változtatni ezt a képet, hogy hol, kit nézzünk. És aztán, hogyha mondjuk rá nézzünk valakit, akkor a space-szel külső és belső nézet között tudunk változtatni. Aztán még van egy scoutunk. Habár ezt az elején már bemutattam, szóval nem is mutatom be még egyszer. Na jó, de... És akkor... lassan a végéhez közeledünk a videónak. De még... azért játszunk egy scouttal. Ja, még valamit elfelejtettem mondani. Igen, lehet találni tárgyakat. Itt vannak a hátizsákba a tárgyak. És szét vannak bontva kasztokra, valamint több kasztra is jó. Mint például lehetett látni a pokoli ütő. Majdnem az összes kasztra jó, sőt szinte az összesre. Aztán vannak ilyen ruhadarabok, sapkák, ruhák, beszólások. Adj egy ötöst, a rendező elképzelése, ezt a H-val lehet benyomni, és a G-vel pedig a sima tauntot. Aztán az adj egy ötöst, az jó, mert így kitartom a kezemet. Mondjuk ne ezzel szól Pyróval. Adj egy ötöst, meg kell nyomni ugye neki is azt hiszem a hát. És akkor így bele tud csapni a kezembe, csak valamiért nagyon nem akarom eddig. Csak itt hajolgat nekünk. Légy szíves. Na, és így bele is csapunk, és akkor van egy ilyen szép beszólás. Na. Ennyi lett volna mára. Sziasztok! Ironberg Hum voltam!